Sziasztok! Azt szeretném nektek mondani, csak így utólag, én vagyok Márton Mészáros, más nevem Mészáros Márton, és igen, azt szeretném mondani, hogy írjatok majd sok kommentet, hogy miről szeretnétek Minecraftos videót, mivel most már javultam egy ideig az utóbbi időkben, és ezt a videót azért készítem, hogy szeretném tudni, hogy ti mit szeretnétek tőlem látni, tehát mit akartok tudni, és hogy milyen műsorokat akartok tőlem. Esetleg, hogyha olyan kérdést kapok, amire nem tudok teljesen válaszolni, vagy nem tudom kielégíteni, akkor sajnálattal mondom azt, hogy sajnos nem fog működni. Van ilyen skacok, sajnálom, de hát mondjatok bármilyen mappot, amint de valamilyen survival mappot, vagy valamilyen mappot szeretnétek nekem mondani, hogy azt adjam fel, abban kijelentem a neveteket is, és hát felhasználó neveteket YouTube, esetleg ha megírjátok az igazi neveteket, akkor azt is fel tudom mondani, olvasni. Így hát arra kérlek titeket, hogy sok kommentet szeretnék tőletek látni, és írjátok le, hogy honnan lehet letölteni esetleg a mappot, hogyha ilyenféléket szeretnétek tőlem látni, hogy tesztelem a survival mappokat, megcsinálom a küldetéseket, és persze azokat is írjátok le, hogy miket kell csinálni, mert így nem fogom tudni fejből kitalálni. Tehát majd írjatok letöltő linkeket is, hogyha valami ilyesmi van. Igazándiból ennyit szerettem volna most nektek így elmondani. Sziasztok, és további jó napot!